Sziasztok! Még mielőtt elkezdődik a videó, szeretnék nektek szólni, hogy a videó vége fele van egy nyereményjáték, mindenképpen maradjatok itt addig, ugyanis egy nagyon király lehetőségért lehet versenyezni. Jó szórakozást a videóhoz! Sziasztok! Én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz, ami egy nagyon különleges videó lesz, ugyanis találkozni fogok az egyikőtökkel, és az ilyen alkalmak a kedvenceim, és hogy miért is fogok találkozni az egyikőtökkel, az apropója annak, hogy találkozni fogok az egyikőtökkel, az nem más, mint hogy együttműködünk a Kujabbal. Aki figyeli az Instámat, az valószínű, hogy tudja, hogy miről van szó. Megkértelek titeket, hogy hozzatok létre feladatokat, amiket én végre tudok hajtani, tehát kozmetikával vagy szépségápolással kapcsolatos feladatokat, és a mai lesz az a nap, amikor meg fogom nézni, hogy mennyien jelentkeztetek, mennyi feladatot hoztatok létre, és az egyikőtöket ki fogom választani, akinek három dolgot végre is fogok hajtani, ami nem más, mint egy mini arckezelés, egy smink és egy köröm, ami valószínű, hogy géllak lesz. De még mielőtt kiválasztanánk a tökéletes jelöltet, szeretném nektek megmutatni, hogy mi is a Kujab és hogyan is működik. A Kujab az egy olyan oldal, ahol munkát tudsz hirdetni és keresni. Az oldalon feladat létrehozása, illetve feladatok keresése fülek alatt találjátok meg. Külön tudsz szakembereket keresni, és külön meg tudod nézni a saját feladataidat is. Ha szakembert keresel, akkor külön rá tudsz keresni városra is, illetve be tudod állítani a maximum átlagos óradíjat is. A szakembereket lehet értékelni is, így még könnyebben tudsz magadnak megfelelőt találni. 16 fő kategóriából tudsz választani, és ezeken belül vannak még alkategóriák. Hogyha az én esetemet nézzük, szépség, egészség, sport kategórián belül tudsz választani fodrászat, hajfestést, masszázs, stílustanácsadás, stylist, egyéb, manikűr, pedikűr, szörtelenítés, kozmetológia, esztétikai bőrgyógyászat, smink, arcápolás és személyi edzőt. Akik nekem feladatokat adtak, a kozmetológiát és a manikűrt kellett, hogy bejelöljék, így fogom megtalálni őket. És most, hogy már tudjátok, hogy mi a Kujab, kezdjünk el keresgélni, és válasszuk ki a megfelelő embert. One hour later. Megtaláltuk. Dórinak hívják a kiválasztottunkat, most írtam neki, nagyon várom, hogy válaszoljon, remélem, hogy még mindig szeretné. És hogyha így van, akkor leegyeztetünk vele egy időpontot, és remélhetőleg akkor találkozunk legközelebb, amikor már ő is ott lesz velem. És már el is érkeztünk a nagy naphoz, itt van velem Dóri, ő lett az én kiválasztottam, és neki fogom végrehajtani azt a három feladatot, amit létrehozott a számomra. Itt van mellettünk kikészítve minden szükséges dolog az arckezeléshez, a sminkhez, és egy kicsit arrébb vannak a körmös dolgok is. Igyekszünk nektek ebből minél többet megmutatni, mi pedig el is kezdjük a munkát. Igaz, amikor elkezdtük a munkát, akkor nem fejtettem ki, de voiceoverben foglak titeket végigkísérni a munkafolyamatokon. Ugyanis biztosan látjátok, hogy nem a saját házunkban vagyunk. Nem sokára megtudjátok, hogy miért, és ehhez kapcsolódik az is, hogy miért innen fogom nektek narrálni. Nagyon sokan voltunk a házban, és ezt a rövidke kis felvezetést is nagyon nehéz volt felvenni, hogy mindenki csendben maradjon, úgyhogy gondoltam, az lesz a legjobb, hogyha innen kísérletiteket. És amit igaz, hogy ti nem láttatok, de a pakolás egy arclemosás után került fel Dórira. Tettünk az arcára egy hidratáló nyugtató pakolást, ezután pedig elkezdtem felvinni neki a krémeket. Először kapott egy C-vitamin szérumot, utána egy kapszulába zárt retinolos krémet, és természetesen az elmaradhatatlan. És utolsó lépésként pedig fényvédőt, ami természetesen elmaradhatatlan. Miközben az arcápolást csináltuk, már beszéltünk róla, hogy milyen sminket is szeretnénk, és arra jutottunk, hogy egy viszonylag natúr, de mégis szexi, nagyon csajos sminket szeretnénk elkészíteni. Dórinak egyébként gyönyörű az arcbőre, ahogy láthatjátok, úgyhogy nem nagyon kellett túlzásba vinni az alapot, de mégis szerettünk volna egy kicsit többet
csinálni, mint egy sima nappali smink. Miután belőttük a tökéletes alapozót a bőrszínéhez, korrektoroztam egy nagyon-nagyon picikét, fixáltunk, kontúroztunk, és egy nagyon szép természetes pirosítót is kapott, és ezután természetesen a legfontosabb rész a highlighter sem maradhatott el. Majd az arc sminkjét egy fixáló sprével fejeztük be. Ezután jöhetett a szemöldök, aminél őszintén megmondom, nem volt túl sok dolgom, ugyanis Dórinak nagyon természetes, dús szemöldöke van, de mégis egy kicsit szerettük volna kiemelni, úgyhogy egy pici port, illetve fixáló zselét tettem rá. Ezután elkezdtünk a szemmel foglalkozni, ahol arra jutottunk, hogy egy Fox Eye trendhez hasonló szemsminket fogunk elkészíteni. P. Louis Bass-szel alapoztam le a szemhéját, ezután egy nagyon halvány szemhéjpúdert tettem rá, majd elkezdtem kialakítani a tusvonalat, és ami szerintem a legfontosabb a Fox Eye trendnél, a belső szemzug meghosszabbítása, úgyhogy ez sem maradhatott el, és azután, hogy milyen szép szemöldöke van Dórinak, látni fogjátok, hogy csodaszépek a szempillái is, úgyhogy egy korom fekete szempillaspirállal emeltük ki, és egy halvány szájceruzával és szájfénnyel fejeztük be a sminket. Ezután jöhetett a köröm, amit láthattatok, hogy eredetileg is egy pirosas, narancssárgás szín volt a körmén, úgyhogy azt látjátok, amikor már a színt helyezem fel neki. Egy picit sötétebb pirosat választottunk, mint előzőleg volt, ezen kívül viszont a forma és a hossz is nagyon természetes maradt. Ebből nem vettünk fel nektek olyan sokat, ugyanis ez azért egy hosszú folyamat, és szerettem volna, hogyha csak a lényeg van meg. Így a videó végére szerettem volna beugrani hozzátok és elmondani még pár dolgot, amit menet közben elfelejtettem. Nyilván mindenki tisztában van azzal, hogy a vírus miatt egy csomó ember elvesztette a munkáját, nem tudják fizetni a bérleti díjakat az üzletekhez és hasonló dolgok. És ezért is nagyon király a Kujab, mert itt egyéni vállalkozóként is tudsz hirdetni. Nem szükséges, hogy legyen üzlethelyiséget, háznál is meg lehet csinálni ezeket a szolgáltatásokat, és természetesen emiatt olcsóbb is az egész. Remélem, hogy így is felkeltette az érdeklődéseteket az oldal, viszont ha nem, akkor szeretnék még egy kis ösztönzést adni. A leírásba fogok tenni nektek egy linket, ahol létre tudtok hozni műkörmös vagy bármilyen kézápolással kapcsolatos feladatokat, és ha 24 órán belül legalább 20 ilyen feladat összegyűlik, a 24 óra lejártával ki fogunk sorsolni egy embert, akinek ingyen meg lesz csinálva ez a feladat. Nem én fogom csinálni, az oldalról egy szakember fogja végrehajtani a feladatot, és a teljes árat a Kujab fogja állni, úgyhogy ez egy kis ajándék nektek. 24 órán belül
legalább 20 feladatot kell létrehozni. Itt látni fogjátok, hogy hogy kell létrehozni egy feladatot, a link egyenesen oda fog vinni titeket, ahol már csak be kell pötyögni a kis részleteket. Remélem, hogy sokan fogtok élni a lehetőséggel, és ha nem titeket fognak kisorsolni, akkor is végrehajtatjátok a feladatot egy szakemberre, ugyanis ezzel tudjátok segíteni azokat az embereket, akiknek esetleg egy kicsit nehezebb a helyzetük jelenleg. Köszönöm, hogy meghallgattatok, vissza a videóhoz. És ahogy láttátok, elkészült Dórinak a sminkje és a körme is. Nagyon szépen köszönöm ezt a lehetőséget, nagyon örülök, hogy találkoztunk. Írjátok meg a komment részlegbe, hogy mi tetszik jobban, a sminkje vagy a körme. Az Instáját leteszem nektek a leírásba, csekkoljátok le még egyszer a kulcsrabot, minden linket leteszek nektek a leírásba. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor dobjatok egy hatalmas lájkot, iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, nyomjátok be a kis csengő ikont, hogy mindig kapjatok értesítést, hogyha töltök fel nektek az új videókat, és természetesen kövessetek Instán is, az én Instám is lent lesz a leírásban. Még egyszer köszönöm szépen, hogy megnéztétek, köszönöm szépen, hogy itt voltál, a következő videómban találkozunk, sziasztok!